hologram a síkban rögzített térhatású kép elkészítése a fény törvényeinek megfejtése után vált valóra. A felfedezés egy magyar névhez, Gábor Dénes nevéhez fűződik, aki 1971-ben fizikai Nobel-díjat kapott a különleges fényrögzítő eljárás kidolgozásáért. A felfedezésből szerteágazó alkalmazott fénytan a holográfia. Hát ha egész röviden definiálni akarom a holográfiát, akkor azt mondhatom, hogy tér a síkban. Vagyis azt jelenti, hogy az összes térből jövő jeleket, mintákat, azokat egy kétdimenziós sík felületen úgy tudja rögzíteni, hogy utána, ha megvilágítom, megint térbeli képet kapok. Térbelit és nem sztereoképet, mert a valami mögé tudok nézni. A sztereoképnél nem tudom, az csak tér érzetet ad, ez rendkívül fontos. Holográfia, vagyis teljes körű leírás, a fény által tartalmazott, közvetített valamennyi információ felhasználása, rögzítése volt Gábor Dénes célja. Elméletének gyakorlati kivitelezése, amely a tárgyakról visszaverődő fény térre vonatkozó hírtartalmát kívánta rögzíteni, a lézersugár koherens, azaz egymásba simuló hullámainak segítségével sikerült. A holográfiát azóta is a fizikában oly fontos mérésekre, az adatok, információk megszerzésére, begyűjtésére és tárolására használják. Felhasználják ott is, ahol a tér, a terjedés, a távolság és az idő összefüggéseit, titkait kutatják. Gregus Pál a holográfia mesterének közeli munkatársa volt, akinek halála után továbbra is a fénytan tanulmányozásával foglalkozott. 1989-ben az Egyesült Államokban a NASA megbízására egy különleges optikát dolgozott ki. Végső fokon ez is a holográfiával függ össze. Ez egy olyan optika, amely 360 fokba körben lát, és hogy úgy mondjam, a háromdimenziós világ kétdimenziós vázát szolgáltatja. És ezt az optikát tulajdonképpen egy olyan élő, tengeri állatnak, a személynek a lekompítása révén alkottam meg, amely bizonyos értelemben holografikus elven látja a világot. Ezt a módszert, persze ez az elv, ebből azután a gyakorlat az lett, hogy egy olyan műszert sikerült megalkotnom, amelyben pásztázás nélkül, és forgatás nélkül egy üreg belsejében nagyon pontos méréseket lehet végezni, és így például rakéta belső részekben is egyébként ilyen helyeken végezni, és hát ezért kaptam 1989-ben a NASA-díjat. A NASA, az Amerikai Nemzeti Repülési és űrkutatási Hivatal, a repülési és kutatási programokat irányító szervezet közelét ismerő Gregus professzor urat megkérdeztük, mit tart az UFO-król. Ez is a holográfiával függ össze. Ez egy olyan optika, amely 360 fokba körben lát, és hogy úgy mondjam, a háromdimenziós világ kétdimenziós vázát szolgáltatja. És ezt az optikát tulajdonképpen egy olyan élő, tengeri állatnak, a személynek a lekompítása révén alkottam meg, amely bizonyos értelemben holografikus elven látja a világot. Ezt a módszert, persze ez az elv, ebből azután a gyakorlat az lett, hogy egy olyan műszert sikerült megalkotnom, amelyben pásztázás nélkül, és forgatás nélkül egy üreg belsejében nagyon pontos méréseket lehet végezni, és így például rakéta belső részekben is egyébként ilyen helyeken végezni, és hát ezért kaptam 1989-ben a NASA-díjat. A NASA, az Amerikai Nemzeti Repülési és űrkutatási Hivatal, a repülési és kutatási programokat irányító szervezet közelét ismerő Gregus professzor urat megkérdeztük, mit tart az UFO-król. Az ismeretlen űrlények vezette űrhajókról. De mint kiderült, meglehetősen lesújtó véleménnyel van róluk, nem hisz bennük. Álláspontjára két magyarázat létezik. Aki tudja, az nem mondja. Vagy a fénytöréssel, tükörképpel, csalatkozással és a valósággal foglalkozó professzor csak a befejezett tényeknek hisz. A rögzített térhatású kép elkészítése a fény törvényeinek megfejtése után vált, Nobel-díjat kapott a különleges fényrögzítő eljárás kidolgozásáért. A felfedezésből definiálni akarom a holográfiát, akkor azt mondhatom, térből jövő jeleket, mintákat, azokat ha megvilágítom, megint térbeli képet kapok. Mögé térbelit, és a sztereoképnél nem tudom, az csak
vagyis teljes körű leírás, a fény által tartalmazott közvetített valamennyi, amely a tárgyakról visszaverődő fény térre vonatkozó hírtartalmát kívánta rögzítse a fizikában oly fontos mérésekre, az adatok, információk megszerzésére. A holográfia mesterének közeli munkatársa volt, akinek halála után továbbra is a háza megbízására egy különleges optikát dolgozott ki. Végső fokon ez is a holográfia, amely 360 fokba körben lát, az optikát tulajdonképpen egy olyan értelemben holografikus elven látja a világot. A gyakorlat az lett, hogy egy olyan műszert sikerült, meg a üveg belsejében nagyon pontos méréseket lehet végezni, és hát ezért kaptam 1989. Kutatási hivatal, a repülési és kutatási programokat irányító szervezet közelét újtó véleménnyel van róluk, nem hisz bennük. Álláspontjára két magyarázat valósággal foglalkozó professzor csak a befejezett tényeknek hisz.